Hölgyeim és uraim! Keresünk egy 40 éves férfit. Vélt tartózkodási helyei: Szekszárd és környéke, Keszthely és környéke, Budapest és környéke, Magyarország és környéke. Különös ismertető jegye, hogy szigorú a gondolataihoz. Egy gondolatnak legyen az akár a leghétköznapibb, avagy akármi ünnepélyesen elvont, például, hogy segítek a fiamnak fölbontani ezt a konzervet, avagy ezt a történelmet. Nos, egy gondolatnak, véli a keresett férfi, nem csak a gondolkodás szabályait kell tisztelnie, hanem bizonyos erkölcsi követelményeket is. Jól értették, erkölcsi követelményeket már a gondolatoknak is. Erkölcsi követelményeket, amelyek éppen az emberi ésszel bemérhető és besugározható világ határán találhatók, szinte a senki földjén, a mindig másén, már-már örökérvényűen, de a fogyó energiájú szavak számára mindenképp elérhetetlenül. A keresett férfi tehát csak hosszadalmas alkalmassági vizsgák után meri megosztani velünk egy-egy gondolatát. Az utóbbi 2 esztendőből már nem is tudunk egyetlen ilyen esetet sem említeni. Mindez azonban nem jelentheti azt, hogy az említett személy nem gondolkodik. Keresünk tehát egy 40 éves, töprengő férfit, egy ritkuló szavú, ám e percben is figyelmesen hallgató embert, aki szégyellené, ha félreérti bármelyik gesztusunkat, és nagyon szégyellené, ha pontatlanul értjük az ő mondatait. Elég egy rosszul kiválasztott szó, egy öntudatlanul tett mozdulat, egy tévesen használt fogalom, elég csak egyetlen elámított felebarát, és már is bőven van ok, előbb a gyűlölködésre, később a szégyenkezésre, kinek csak ízlése és vérmérséklete szerint. Ez az ember azonban gyűlöli a félreértéseket, és félti övéit, azaz mindannyiunkat, attól a gyűlölettől, amely a kölcsönös és szándékos félreértések sűrű szövevényeiből sarjad. Volna mit mondania, látván és halván pályatársait, de ő hallgat, mert tudja, hogy ez az idő most nem az ő ideje. Inkább vár illendően, vár ránk valahol türelmesen. Keresünk tehát egy 40 éves, töprengve várakozó férfit, aki nem sorozható be semmilyen seregbe, aki polgárháborúba már nem fogható, mert a kabátját panyókára vetve kisomfordált a mai magyar belpolitikai élet szervezeti kereteiből. Ahogy most elnézem magunkat, megvolt az oka rá, bizonyosan. Zászlóra ne írják, plakátra ne fessék, jelszó gyanánt ne lógassák a dísztribűn fölé. Vele mostanában csak rendkívül bensőségesen lehet beszélgetni. Csak 4 szem közt. És a vétkeinket, a gyöngeségeinket se leplezve többé. Előtte ugyanis minek? Keresünk tehát egy férfit. Nincs a dologban szemernyi titokzatosság sem. Nem illik bele ez a sztori sem a felkapott tévésztár pénzért tapsolt showműsorába, sem a Bibliába. Nagy csütörtök este van ugyan, és ez már hagyományosan igen kedvező ideje a hitványságnak és az árulásnak. Ám ne higgyenek, önök se higgyenek holmi hétvégi csodában. Fel támadni e tájon mostanában
különben is a latrok szoktak. Akit mi keresünk, egy halandó, egy lélek. Hölgyeim és uraim, ha önök közül bárki, bármikor megtalálja őt önmagában, szólítsa testvérének, szólítsa jobbik énjének, és beszélgessen el vele erről a gyalázatosan rövid, szeretetben fölöttébb szűkölködő, szorongásokban viszont egyre bővelködőbb életről, az életünkről. Kedves közönségünk, a Csengei Déneskör, a Haza és Haladás Alapítvány és a Magyar Demokrata Fórum meghívását erre az estére elfogadta Bánffy György, Bicskei Tibor, Cserhalmi György, Dörner György, Tolcsvai Béla és Vitai András. Közülük Cserhalmi Györgyöt az utolsó előtti pillanatban máshová szólította a kötelesség, a többieket fogadják szeretettel. ...1953-ban születtem, Szekszárdon. Ennyi, amit mindenképp el kell mondani. Szekszárd, Közép-Európa. Az életrajz másik pillére a térben s időben egyelőre nem kijelölhető, fogadalomnak tűnne előlegezni mondjuk a Közép-Európa formulát, noha ezt teszem büszke és keserű pillanataimban. Maradna még egy fontos kérdés. Mire születtem? Hogy nem arra, amibe ez a hiedelem a mi történeti régiónkban általában dacos tartássá szokott kövesedni, etájakon a méltóság és a körülményekkel nem egyezkedő életigény, többnyire szoborformájú és szoborállagú, de én nem szeretném beérni ennyivel. Nem arra születtünk, amibe. A lélegzetvétel természetességével kellene viselnünk és sugároznunk ezt az érzést, nem pedig dacokkal, fenekedésekkel, átokkal, gyűlölködéssel és vereségek előérzetével megterhelve vánszorognunk alatta a közép-európai kárhozott lelkek évezredes karavánútjai. De itt, ahol élünk, nehéz a lélegzetvétel is, hát élethitét sem hordhatja fütyörészve az ember. Legelőször is el kell bírnia, és aztán még készen kell állnia rá, hogy megvédje a szellem úton állóitól. Itt tehát ennek a hitnek a formája a fájdalom. Az eleven fájdalom, és az elszánt, sokszor görcsös és ormótlan igazmondás. És akkor talán erre. Ti vagytok, kedveseim, az évfolyam legjobbjai.
mondta tegnap előtt a professzoruk, akit felköszöntöttek a nevenapján. Na ne ijedezzetek, nem kell udvarlást fogadnotok. Ho-ho, korán sem, barátocskáim. Másról van szó verőben. Arról, hogy én ezennel nehéz sorsot jósolok, és majdnem olyan nehezet kívánok nektek. A világos elmét és a szilárd jellemet semmi sem erősíti biztosabban és véglegesebben, mint az alacsony kísértések sorozata. Ezért titeket el fognak kerülni a nagy pénzek és a teljes tudás felének elhallgatását jutalmazó rangok. De annyi baj legyen. Itt már egészen elérzékenyült, szinte gyermetegen mosolygott a szép öregember. Reménységei és albérlői lesztek ti az édes hazának. Az értelmiség fanyalgása tulajdonképpen tanácstalanságot takar. Azt takarja, hogy ez az értelmiség nem találja a nyelvet, nem találja a formát, hogy irányítója, gerjesztője legyen annak a kínos, keserves folyamatnak, amelynek során, mint a Vereckei hágon keresztül, szinte vánszorog ez a kifárasztott, sokszor leterített nép a diktatúrából a demokráciába. Ebben a fanyalgásban benne van az a szakadék, ami az értelmiség és a kétkezi dolgozók között támadt az utóbbi években, és amit nem tud áttörni az értelmiség. Ehelyett fanyalog. Ezt a fanyalgást a visszájára is lehetne fordítani. Azt is mondhatnánk, hogyha az értelmiség egy hosszú korszakon keresztül nem árulta volna el a magyar népet, és nem alakította volna ki a Kádár korszaknak azt a tolvajnyelvét, melyen ő tudott kommunikálni, ő megértette saját magát a saját köreiben. Ő össze tudott nevetni Kádár és acél háta mögött, ha éppen nem a hóna alatt vagy a díszsebkendő zsebében, de ebből a távolságtartásból a nép semmit nem értett és nem látott meg. És ugyan elkészült a magyar értelmiség ítélete a Kádár diktatúráról az elmúlt 33 évben, de ez az ítélet néma volt. Nem jutott el a magyar néphez. Mondhatnánk ezt a fanyalgó értelmiségnek. De csendben be kell ismernünk azt is, hogy nem csak a magyar értelmiség árult el a magyar népet, hanem a nép is elárulta magát, amikor a nép is megtanulta ezt a nyelvet. Nem a Kádár korszak tolvajnyelvét, de a mindennapi gyakorlatnak is volt egy tolvajnyelve, ami úgy jelentkezett, hogy elviszem ezt a 3 téglát, ne figyelj ide, és majd leteszek mondjuk egy láda almát, stb. Önök is tudják, hogy a gyakorlatnak is megvolt ez a tolvajnyelve. Megvoltak az egérösvények, ahol el lehetett táncolni, ahol el lehetett távolodni 1956 veszélyes örökségétől, és egy gerincetörött nép, ahelyett, hogy talpra állt volna a forradalom és szabadságharc után, amikor összeforrt a gerince, elkezdett hasoncsúszva közlekedni saját hazájában. És ha még voltak is hangok a magyar értelmiség felől, mert voltak, azért nem lehet mondani, hogy nem voltak. Ennek a népnek kisebb gondja is nagyobb volt annál, mintsem, hogy meghallja ezeket a hangokat. Nem látszana azonban hasznosnak kiélezni ezt az ellentétet, lobogtatni ezt a kétféle árulást mostan. Viszont itt áll előttünk az a tény, hogy a nép nem érti, nem beszéli azt a nyelvet, amit az ország elitje használ. Nem érti azt, amin az ország elitje gondolkodik. És éppen ez a szakadék enged teret a harsányságnak, a hadonászoknak, a hordószónokoknak, akik így tudják elfoglalni a helyet a tereken, az ünnepségeken, és így foglalják el a sajtót, a rádiót és a televíziót is. Tehát azt kellene mondani az elitnek, és azt lehetne mondani az elitnek, hogy hagyja abba ezt a fanyalgást. Mert egyre kisebb a takaró, és egyre nagyobb mögötte a tehetetlenség, és ez látszik. A zubbony, uraim, a zubbony. Néhány barátommal éveken keresztül azt játszottuk, hogy mi valójában a halálos ítélet elől szökött 48-as tisztek vagyunk, és álnéven bújdosunk a levert szabadságharc országában. Ha egymás között beszélgettünk, a megszólításhoz hozzáfűztük a titkos rangokat, megköveteltük egymástól a honvéd tiszti becsület szigorú előírásainak megtartását.
Első pillanatra ez csak mosolyogni való anekdóta. Legfeljebb szerény adalék a történelem iránt érdeklődő pszichiáter számára, aki egyszer talán majd összeállítja a Kádár korszakban használatos lelki egérutak jegyzékét. Azokét a rejtekutakét, amelyeken még a legsötétebb években is közlekedhetett az országszerte bebörtönzött életösztön. De azért többről volt itt szó, mert ha egy éjszaka vörösbor mellett azt mondta valamelyik barátom, a zubbony, kapitány, a zubbony, úgy veszem észre, nyitva felejtetted a felső gombot. Ha ezt hallottam, biztos lehettem benne, hogy erkölcsi vétséget követtem el, vagy készülök elkövetni. Több szó nem esett a dologról, de számomra beköszöntött az önvizsgálat ideje. Szigorú lettem magamhoz, minden cselekedetemben. A barátaim pedig nyugodtan várakoztak. Lehellett finom jelekből ismerhettem rá végül a pillanatra, amikortól úgy tekinthettem, hogy az öltözékem ismét hibátlan. Ahogy most szétnézek itt, a levert szabadságharc lassan újra éledő országában, ahogy szemügyre veszem a felsorakozó friss tisztikart, legszívesebben újra kezdeném ezt a régi játékot. És azt mondanám, a zubbony, urai, a zubbony, néhol már övig nyitva. Ha ez így megy tovább, ma holnap az alsó neműt is kilógatjuk majd, uraim. Nem lehetséges, hogy beköszöntött az önvizsgálat ideje? Az öreg obsitos, akinek a hálás törzsközönség a tábornoki rangot kölcsönözte, és akinek fél lába bánta, hogy Horthy és vezérkara annak idején úgy sietett felülni a híres kassai provokációnak, ebéd után szokott megérkezni a strandra. Nem maradalma sem, már jön is a kabinok felől, archaikussá fakult fecskefürdőnadrágjában, meglendülve pontos mozdulattal leszúrt mankói között, mosolyogva, mint a trapézon dolgozó légtornász mutatvány közben, feszült, időnként elgörcsösülő nyájassággal. Nem győzöm csodálni ezt az öregembert, aki oly játékosan tudja viselni nyomorodottságát, hogy arról hosszú órákra megfeledkezhet, aki vele van, sohasem láttam rajta kívül féllábú embert, akit 10 éves gyerekek önkéntelen természetességgel tegeztek volna, de akitől néha félni kell, amikor kizuhan egy-egy pillanatra bizonyára nagy erőfeszítéssel fenntartott szerepéből, és amikor ennek következtében mezítlen kegyetlenség uralja el az arcát egy villanásnyi időre. Mint a szélcsendes augusztusi napé az övé is rejtelmes nyájasság. Ezt érzem, amikor visszaköszönök neki. Az öregember leül a homokba. Mankóit elfekteti a maga mellett, rágyújt, hunyorogva keresztülnéz a füstön, köszönéseket vált ismerőseivel, és közben felméri a homokozóban kialakult helyzetet. Nézd csak ide, kiskomám! Szólít meg egy 10 éves forma fiút, aki épp ebben a percben oldalgott el a közelben készülő gátrendszer mellől, mert ott nélküle is elegen voltak a töltéshordók. Nézd csak ide! És az öreg obsitos húz egyet maga körül az elfektetett mankóval, kanyarodó nagy ívben elsimítva a buckás homokot. 7 nyelven fog beszélni az a vár, amit ezen az alapon építesz. 7 nyelven. A fiú nevet a gondolaton, hogy a homokvár, melynek egyelőre csak a helye van meg, egyszer csak elkészül és beszélni fog. Mégpedig többnyire érthetetlenül, akár a diszkóhajó lemezlovasa esténként. Angol, francia, német, és megint nevet a hóbortos ötleten. Azám, ha bolondok vára lenne, hogy is ne? Magyar, román, szerb, horvát, tót, cseh, szász, ezeken. De főként azért magyarul. Fene egye el a pápa száját, a többit nem fogja erőltetni.
A fiú hordja a homokot, dünnyög, halandzsázik, az öreg obsitos füstöl, fütyörészik, később oda hengeredik ültében az izzadó gyerek mellé, segít neki, árnyékuk összeolvad az emelkedő homokdomb oldalán. Már többen nézik őket, hiszen látható. Itt komoly a szándék, nagyra néző a terv. Két lánytestvér egyforma kis bikiniben piszmogva tapicskolni kezd az egyik szegletbástyán, aztán ahogy telik az idő, és nem szól rájuk senki, egyikük befúr a falba. A másik sáncárkot kanyarít egy rövid szakaszon a kitermelt homokból. Valaki a bámészkodók közül letérdel, meghosszabbítja az árkot, és vizet önt bele a vödréből. A fal lassú csúszamodással beleomlik az árokba. Hárman is ugranak, hogy javítsák a hibát, de aztán ott is maradnak. A homok halomból új bástya bontakozik, párkány indul belőle a másik irányába. Fölötte ablakok nyílnak, tornyok emelkednek, zászló, szalvétazászlók bomlanak ki. Négyen már a belső udvart várják, és amikor elkészül a vár kútja odabent, egyikük jelenti az öreg obsitosnak. Ketten meghallják ezt, reklámszatyrokkal vízért rohannak a zuhanyozóhoz. A nagyobbik fiúk, akik eleinte lebégyeztett szájjal fitymálták a hirtelen támadt ricsaros sürgést, összesúgnak, aztán távolabb ásni kezdenek, alighanem készül a föld alatti alagút, mely nélkül komolyabb erősség tudva lévően elképzelhetetlen. Az öreg obsitos eközben visszahúzódott kissé, most egyedül nézi az építkezést, amelyen talán 20-30-an is dolgoznak. Mosolyog és dünnyög magában. 7 nyelven beszél, a fene egye el a pápa száját. 7 nyelven! Na de most aztán, emeli fel a hangját, most aztán, melyik őtök a Dobó István? Ott van körülötte minden gyerek egy szempillantás alatt. 15 Dobó, 5 Bornemissza Gergely, 8-10 Cecei Éva. Rövid vita után megnyugszik sorsában egy Megcsei, egy Zoltai, egy Török Bálint, előkerül Benyovszky Mór, a Tenkes kapitánya, de a jelentkező Foxy Maxit, Bors Mátét, Lindát és Nyilasi Tibit már elsodorja az öreg obsitos fintorgó arca láttán támadt nevetés, s azzal vége is. Nincs több szerep. Ej, lelkeim, édes süteményeim! Az öreg obsitos elégedetlen. Hát mire való ez a nagy tülekedés? Jó, hogy hajba nem kaptok. Ne, porontyaim, ne aggódjatok egy szemhúnyás se. Jut is, marad is. Hát nem akar egyikőtök se Nagy Bercsényi Miklós lenni? Vagy Rákóczi urunk, Kossuth Lajos, Hunyadi János, Bethlen Gábor fejedelemű nagysága, Álmos előtt, Ont, Kontas, Huba Töhötöm, Klapka tábornok, Bemmapó, Zrínyi Miklós, Dugovics Titus, Széchenyi gróf, Deák Ferenc, Andrássy, Tisza, Vakbottyán, Kirizsi Pál, Toldi Miklós, Jurisics. Hát válogassatok, lelkeim, válogassatok, ne veszekedjetek. Nagy csendben hangzanak el az ismeretlen nevek. Dózsa Györgyé is, Zrínyi Ilonáé is, Szilágyi Erzsébeté, Andrássy Katinkáé is, úgy szintén. Most tisztán hallani az önfelett testek csobogását a víz felől. Tisztán hallani a kerítésen túlról, a pesti gyors 10 perc késéssel fog érkezni. Tisztán hallani a hangos bemondót, a strand területén gyümölcs, főtt kukorica, amerikai palacsinta, hamburger, vattacukor kapható. A nap már lemenőben. Megérkezett az esti hírlap. Ismertetik a helyi mozi mai műsorát, hosszú árnyékokat vet a homokon, az elnémult, tanácstalan csoportozat. Csodálattal nézem ismét az öreg obsitost, aki mosolyogva végignéz hadain, aztán leül a homokba, a kör közepén, mankóit keresztbe veti a térdén, és mesélni kezdi a nándorfehérvári esetet a törökkel, a zászlóval, meg a csökött kis magyarral, ott a Szeglettorony tetején, aztán sorra keríti a Vereckei Szorost, Komárom ostromát, Segesvár elhíresült mezejét, Nagymajtényt, a szigetiek kirohanását, és ami még eszébe jut. A gyerekek hallgatják egy darabig, aztán lassacskán visszaszáringóznak a homokvárhoz, egy vékony hang támadási parancsot ad ki a kurucoknak, 2 fiú átmászik a strand kerítésén, meszet hoznak megfesteni a Don mellékének hómezőit, odább zajlik a Piski csata, mozgolódnak Kapisztrán keresztesei, megköttetik a vérszerződés, Bécs várában sír a német, fut Jelasics a gyáva, nyomában a fekete sereg. A frissen tanult neveket elejti a kapkodó emlékezet, az ütközetek halandzsa vezényszavakra folynak legalább 7 nyelven. Egy férfi kiszólítja a fiát a bolyból, elküldi a családi pléthez, aztán átfogja a nyomorék tábornok vállát, és elmegy vele a büfé felé. Az öreg obsitos jó fél óra múlva jön vissza, egyedül, imbolygó részegen. A szétdult vár körül nincs addigra senki,
A strand is üres már szinte, a nap az ég alján vöröslik. A tavon keresztben keskeny aranyhíd, nem is borzolódik, vizen járásra alkalmas pillanat. Várni lehet, hogy az öregember egyszer csak megindul, átaraszol mankóival a párába vesző túlsó partra, miközben azt motyogja maga elő, sértődötten, a fene egye el a pápa száját. De csak általában dörmög az öreg obsitos, és ráalkonyul a széttúrt homokkupacra, mire feljegyzést bevégzem. Nagyon ráalkonyul. Az éjszaka bujkáló parasztember voltam. Sűrű bozótosban kúztam előre remegve, éreztem, amint a harmatos fű átnedvesíti ingem elejét. Egy rendőrszirén a víjogása földhöz lapított. Tudtam, hogy nem engem keresnek, de a szívem mégis úgy vergődött, mintha menekülni készülne belőlem. Befészkelődni a lápi földbe, nehogy tetten érjék a mellem bal oldalában. Milliós nagyságrendben számoltam, hány métert kell még ilyen módon megtennem. Reggel félretettem minden egyéb munkámat, csak egy csomag tiszta papírt hagytam a letakarított asztalon, amely mellett most azzal az elhatározással ülök, hogy kiszabadítom magamból ezt a parasztembert, visszaadom a saját sorsának, és ha tudom, kiderítem azt is, hogy miféle észrevétlenül megbogozódott félelmek öltöttek benne testet. Ugyan minek a helyét foglalt el bennem éjszakánként, mostanáig kiutasíthatatlanul. A történetet határőr barátom mesélte. Valahol a békési tanyavilágban egy ember elhatározta, hogy diszidál. Hogy miért éppen a 70-es évek közepén, nyáron, aratás idején, az kideríthetetlennek bizonyult. Minden esetre nem lévén járatos a kiutazás körüli adminisztrációban, úgy döntött, hogy nem kint marad, hanem kimegy. Azt tudta valahonnan, hogy a határ közelében igazoltatások vannak. Minden buszon és vonaton, és úgy látszik azt is tudta, hogy ha őt bárki megkérdezi, hová tart, vörösödés és pislogás nélkül nem tud egyebet válaszolni az illetőnek, mint hogy megyek kifelé Magyarországról. Mert gyalogosan indult meg nyugat felé. Valahol Baja és Földvár között átúszta a Dunát, és attól fogva napközben lapult, csak éjszaka ment, mindig takarásban, olykor hasoncsúszva. Az ing egészen elrongyolódott a mellén, nadrágja slicén egyetlen gomb sem maradt. Barátom, még az alapkiképzés ideje volt, szakaszával a határsértő elfogását tanulta. Egy napon, éppen az erre a célra kialakított gyakorlópályán, amelynek közepén drótakadály húzódott végig, a jelképes határ. Már délután volt. Az újoncok éppen pihentek, cigarettázva hevertek a fűben, amikor egy bozótosból kiugrott a békési parasztember és megiramodott keresztül a gyakorlópályán. Átugrotta a drótakadályt, ezután leült a földre a túloldalon, arcát az ég felé fordította, kezét, lábát széthányta és sírni kezdett, nyüszíteni, hangosan röhögni, mocskos szájjal átkozódni és áldani az egyetlen Istent, aki kisegítette az országból, hol oda lett a földje, kútba ugrott a felesége, elkurvult az egyszülött lánya, fejére szakadt a tanya, amelyben született, aztán megint sírt örömében. Több mint 20 kilométerrel a határon belül. A határőrök nem hittek a szemüknek, szintúgy a fülüknek sem. Az embernek szinte teljes életrajzát érkezése volt elkántálni a sikeres szökés önkívületében. Ők csak ültek dermedten, félig égett cigarettával a kezükben. Aztán idő múltával felcihelődtek, odaballagtak, és az aznap tanultakhoz tartva magukat elfogták a határsértőt. Gyakorlatuk ezzel várakozás feletti eredménnyel véget ért. Eddig tart a történet. De vele kapcsolatos vállalkozásom nehézségei természetesen csak most kezdődnek. Mi közöm a tragikusan megtréfált békési parasztemberhez?
Miért álmodom magamat 7 éve minden éjszaka a testébe? Merrefelé indultam el egy történelmileg meghatározhatatlannak tűnő pillanatban? Miféle csapdába ejtettek az ellenséges körülmények, esetleg a saját tájékozatlanságom? Milyen átlépni vélt határon maradtam innen, vagy 20 kilométerrel? Jaj, te nem tudsz beszélgetni, lám én tudok beszélgetni, mégis alig tudok élni. Engem anyám megátkozott, mikor a világra hozott. Azt az átkot mondta teát, ország, világ legyen hazád. Nyugováson, csipke bokor a szálláson, hogy se legyen maradáson, csipke bokor a szálláson. Ha én megmaradni nagy betegnek, sírva rugandó idegennek, de élni, szolgából, úrból nyűvvé válni, de igaziból lenni akármi, de élni, nem bánni már semmit, nótáink bár rossz kölykök zenkik, de élni. Ijesztegessetek a jövővel, ijedjek meg lehajtott fővel, de élni. Gunnyasztva és meghajolva, mintha tavasz sose lett volna, de élni. Tiltakozni és akarni, de jaj, még most meg nem halni, de élni. Nem tartozom azok közé, akik egy köhintésre vagy élesebb és hevesebb mondat süvítésére összerezzennek. A forradalom, még ha békés is, még ha csendes is, azért nem illemtanóra, nem diplomata zsúr. A forradalomban a nép nem szolgálja, hanem teremti a rendet. Eleven emberek, eleven akaratai, vágyai, szenvedélyei és kényszerítetései kiragadják a történelmet a könnyűnek találtatott kabinetek kezéből. Ez a nép, ezek az emberek itt most kezükhöz veszik az országot, a hazát. Nem fogják lejteni, nem fogják összetörni, nagyon fognak vigyázni rá, mert az övék.
azok közé sem tartozom, akik megütődött csodálkozással hallják, hogy itt, most, a magyar demokrácia húzatos előcsarnokában időről időre sikolyok, hördülések, fenekedések, szitkok és átkok is visszhangot vernek. Betapasztott szájú, vérrel és iszappal eltömött torkú évtizedek lökik most közénk a kimondhatatlanságban megavasodott, elmérgeződött szavakat. Tagolt kifejezéseket keres, de nem mindig talál a szenvedések, megaláztatások, megcsalatások mérhetetlen tömege. Megrendülten látom és hallom. Nem fogok rendőrért vagy cenzorért kiáltani. És mégis ez az a történelmi pillanat, amikor meg kell állnunk egy nyugodt lélegzetvételnyi időre, hogy végignézhessünk magunkon, és meghalljuk a szabadság kagylózúgását. Mert itt most már nem csak a hazugság tornyainak lerombolása folyik, nem csak egy összeomlott utópia romjainak eltakarítása zajlik. Itt most már egy felegyenesedő nép méri fel az új honalapítás hatalmas feladatait, és minden szavában, minden tettében, minden gesztusában a holnapi szabad nemzet alkata, magatartása és stílusa készül. Itt most már tehát ismét van mit elhibázni. Csak szökevénye, néma belső emigránsa lehetnék egy olyan nemzetnek, amely szabadsága első pillanataiban átadná magát a megtorlás szenvedélyének, igazoló bizottságok elé citálna százezreket, újmódi bélistákkal indítana rohamot a tudás és a tehetség, a szakmák és a mesterségek ellen, amely szabadságában félelmetessé és szertelenné serdülne. Kioldalognék egy olyan nemzetből, amely politikai, etnikai, vallási kisebbségek megtiprása, megnyomorítása és jogfosztása árán próbálná visszavásárolni elrabolt életkedvét és történelmi önbizalmát. Szabódva foglalnék helyet egy olyan nemzetben, amely a boly, a pincér, a kifutó fiú vagy a hadirokkant koldus szerepében ajánlkozna be a demokratikus európai nemzetek közösségébe, amely a közeli és viszonylag fejlett gyarmat státuszában rejlő előnyöket igyekezne a maga javára kiaknázni, amely nem szabad, demokratikus jóléti Magyarországot kívánna hazájának, hanem beérné helyette egy jól menő amerikai trafikkal. Viszonyognék egy olyan nemzettől, amely az elzárkózásban keresné a függetlenségét és önazonosságát, amely korlátokkal védené magát piacképes termelés helyett, rugalmas kereskedelem helyett, tehetség, szorgalom és összetéveszthetetlen karakterű szellemi teljesítmények helyett. Megmosolyognám azt a nemzetet, amely nem egyezkedő, alkalmazkodó, együttműködő és kiegyenlítő félként, hanem erőtényezőként kinyilatkoztató autoritásként próbálna fellépni az új status quo irányában tapogatózó Európában. Megvetném azt a nemzetet, amely a kapaszkodó új gazdagok lázas eufóriájában, de akár a penészfolként terjedő szegénység savanyú szagában is hátat fordítana kisemmizett testvéreinek, a kíméletlen diktatúrákban, jogfosztottságban, megsemmisítő szándékok nagy felhői alatt élő nemzeti kisebbségeknek. Nem tudnám megérteni azt a nemzetet, amely letörölve arcáról a fasiszta nemzet érdemtelenül szerzett szégyenbélyegét, el tudná hinni azt, hogy azért mégiscsak vannak gonosz népek, diktátor lelkületű népek, fasiszta népek. Nem tudnám megérteni azt a nemzetet, amely bármely másik nemzetet uraló rezsimre úgy tekintene, mintha az maga volna a másik nemzet. És végül sajnálnám, szívből sajnálnám azt a nemzetet, amely hagyná, hogy elragadják a felelősség nélkül gátlástalanul jósolgató pártszónokok,
a lehetetlen és képtelen teljesülését holnapi beköszöntét szemrebbenés nélkül becsületszóra megígérő szélfutta szerencselovagok. Mert igazán végzetes, minden reménynek véget vető kaland ez volna. A magyarság akkor folytatná történelme legrosszabb, legpusztítóbb hagyományait, akkor tenné magát örökös vereségre ítélt nemzetté, nyomában pedig örökös tehetetlenné, örökös kiszolgáltatottá, örökös búsulóvá és örökös panaszkodóvá, ha a mostani korszakváltás pillanatában csak azt a kifejletet tartaná méltónak és elfogadhatónak, ami erején felül van, ami számára lehetetlen. Nem részegedhetünk meg, nem válhatunk álmodozóvá a szabadság kagyló zúgásában. Megtanulhattuk már, hogy a magyarok istenét nem lehet megzsarolni. Vagy koldus szegény, vagy kőszívű, vagy nincs is odahaza, de egy biztos, sohasem hallgatott a zsaroló fohászokra. És nekünk talán nem is vele van dolgunk, hanem magukkal, a magyarokkal, akik nem szertelenséget akarnak és nem zűrzavart, nem botrányokat és nem politikai tűzijátékot, hanem munkát, kenyeret, létbiztonságot, szabad és új, demokratikus Magyarországot. Akik Európába akarnak végre eljutni, hazatalálni, de épségben, és mindannyian. Ehhez az akarathoz keres most stílust a nemzet. Az eltökéltség és a higgadtság, a következetesség és a mértéktartás, az eredményesség és a tisztaság stílusát. Akik a nyilvánosság elé lépünk, mindannyian ezt építjük, vagy romboljuk. Ezt a gondolatmenetet nem szánom korlátlan közhasználatra. Nem szánom a gyávaság és a megalkuvás mentségének. Még kevésbé szánom malaclopónak, amelynek takarásában a diktatúra hatalmi összefonódásai a demokráciába átsettenkedhetnek. A szöveg tehát védett. Minden jog fenntartva az új Magyarország demokratikus erői számára. Vörösmarty költő lázbeteg éneke. Ez a föld, melyen annyiszor, ez a föld, melyen századszor is futunk, ez a föld minket nem tűr el. Menekül alólunk, lásd, édes Jézusunk. Ez a föld minket csak dobál, és leráz, és összeráz. Nagyon terhére vagyunk. Legjobbjaink rég elhultanak. Holnap utánra magunktól elfogyunk. Megállj csak, mit motyogsz, öreg bolond? A sírban, hol nemzet süllyed el, új kedvel, új ifjúság tolong, és bölcsőnek díszíti fel. Micsoda rémek a bölcsőben, Úristen! Micsoda rémséges babák! Felének halott arca van, felének véres, mézes kalács. Gyermekké rémített magyar népem, ebben a bölcsőben temetnek, úgy lehet, mely nem ápol, nem ringat el, csak hányásig forgat tégedet. Magas ég, mire jut bomlott agyam, szememre minő rémálom ül. Hogy őrzöm meg már én itt magam, hazámnak rendületlenül? Megrendülésünk súlytalan, panaszunk sincsen, nincs már, csak vinnyogás. Túlélő alázat csendesít, de túl élhetetlen itt a hallgatás. Vaspatkós tervek, nagy fogat, parád és trojka vágtat szívünk felé. Midőn ezt írom, dől a hó, dől minden itten, vashalt paták elé.
Legázolt cigány, mit hozhat még? Mire virrathat babonás holnapod? Falhoz a poharat, és aztán húzd, ameddig kihúzhatod. Tejút lovasa, részletek egy monodrámából, amely 1664. július 7-éről 8-ára virradó éjszaka játszódik. A főszereplő Zrínyi Miklós. A helyszín Zrínyi sátra, a még égő új Zrínyi vár közelében. Ez volt az a vár, amelyet a Muraköz csücskében Zrínyi építtetett a török ellen, és a munkálatok során maga is hordta a földet és verte a sáncot. Ez volt az a vár, melyet 1664. júniusában a császári zsoldos vezér Montecuccoli szánt szándékkal veszni hagyott, és amelyet a törökök július 7-én felrobbantottak. Zrínyi tábort ütött, hamuhodó reményei mellett, és sátrából az Istennel folytat egyoldalú párbeszédet. Tudom, uram, úgy állok előtted, mint én előttem ezek a sakkfigurák. Ahová akarsz, oda teszel, és amikor akarsz, akkor taposol el, vagy parancsolsz magad mellé, hogy hörgő hangomat kellemetesre igazítva adjam elő ügyeim állását. Halkra fogva, nehogy a karcos szavak felsértsék trónusodon a bűnben találtatván elevenen megnyúzott angyalok irhájából öltött kárpitot. Tudom, ha úgy akarod, egy intésedre véremmel tapasztják nyelvem alá az igét. De amíg nem intesz, amíg mást nem parancsolsz szívemnek, én engedelmeddel mégiscsak számot tartok figyelmedre. Mert azt az egyet meghidd nekem, uram, hogyha kívánságodra megráznák most erdő üstöküket a Kárpátok, száguldó, tüzes vérrel telt izmok feszítésére meggyűrődne az Alföld, ha fel Stájerországig és le az Adriáig mind összeforradnának hirtelen a határvonalakkal átvágott inak, ha Budavára egy varázsos dobbanással kivetné magából a féregként befurakodott pogányt, ha ezt a feldarabolt tetem, a fekélyes magyar föld egy lehelletedre ismét testé lenne, fektéből fölállana, és két kezébe fogván fölemelné, tört nyakára illesztené fegyverrel elcsapott fejét, Erdélyországot, és egedig nyújtózkodva elbődülne kínjában, akkor az a hatalmasan és imádságosan szenvedő alak az én testemet, az én lelkemet formázná. Azért hát, hidd el nékem, Istenem, Uram, nem avatatlan szól a hazáról, nem maszlagolásra termett próféta. Szétestünk, Uram. Szétestünk, mint egy csontjaitól fosztott test. Láttam ezt már régen. Láttad te is. Látnod kellett. Miért sugalmaztad mégis, hogy van remény? S hogy nálad van, ha van. Lásd, én hittem. Hittem neked, amit éjszaka súgtál a fülembe, fényes nappal fennhangon hirdettem. Amire jelöltél, arra életemet szántam. Nem csak szóval, karddal, de álmaim ködbuzogányával is te érted hadakoztam. Ezt az elszélet nemzetet hitedbe szédülve egynek álmodtam, egynek mondtam, és ímé,
Önnön lelki ismeretem előtt találtattam hazugságban. Miért nem engedted, hogy 20 esztendei diplomáciai pokoljárás helyett annyi emberrel, amennyit magam mellé tudok szólítani, meginduljak arra, amerre legközelebb látok ellenséget, és hozzám méltó harcban vesszek, ha úgy rendelted, hogy vesznem kell? Miért nem engedted? Én tudtam, uram, hogy a tejút, amely az örök szabadság birodalmába vezet, sok-sok csillagnak csoportosulásából lészem meg, mert ha nem úgy van, a legszentebb eszme sem lehet azon járó, hanem csak elején meginduló, szakadásába lépve halálos bizonyosságba zuhanó. És sugallatodra hallgatva mégis engedtem, hogy úgy tekintsen rám a hazám, mint romlásának végét hozó, egyenetlenségeit elsimító, ellenségeit visszavető égi bajnokra, s ebben a pokolban én magamra mutattam, uram. Hihol magyar, hihol a csillagösvény, amelyen sarudat nem elsározva juthatsz a te szabad hazádba? S uram, én Istenem, uram, szavadat követtem, s lám, megcsaladtam. Önmagam vakbizalmában kellett elbotolnom, és zsákmányává lennem a pusztító mérgész szívemig csempésző szörnyű rendnek. Hiába álmodtam meggyőzhetetlen seregeket magam köré, hiába tudtam az utat, amelyre térve ez a mostani iránya szerint végső vesztébe sodródó haza még élet felé indulhatna el, hiába égi utat mutattam földi embereknek, és egész életem minden fáradtságával csak azt a szabadságot nyertem el, hogy hiába való lélegzésemnek önkezemmel vethetek véget. Íme, itt e kardcsonk, egy magam vagyok tanúja szánalmas vesztemnek, mert más tanúja nem lesz az én vesztemnek. Torkomon a csonga penge. De hát mindenben tévedtem-e? Mindenben? Nem lehet úgy, mert lám, most sem tudom átvágni torkom, és nem sújtott le Isten, pedig számon kérő, haragos szókkal szóltam ellene, úgy mutatván meg néki hazám sebeit, amelyeket az ő nevében ejtettek, hogy saját bűneiként láthatta tőlem azokat. Nem küldte ellenem kardos angyalát, nem vetett mostani sorsomnál is mélyebb poklok tüzébe, nem vette tőle vissza erőmet, bátorságomat. Nem, erre már nem vitte rá a lelki ismeret. Akkor pedig én igazul éltem, és csak úgy veszhetek, ahogy gondolatban, ahogy álmaimban már kimértem azt. Engem hazám főnixének tudnak a földművesek, a mesteremberek, a rablósorba züllött katonák, a vérrel pecsételt ajkú prédikátorok, a hányadékba tepert, békességet teremteni rendelt katonák alatt elvérzett szüzek. De még a zsarnok talpnyalói is rám tekintenek szégyenüket félve, s az apácák, a megbilincselt bírák, cigányok, csavargók, félkarú koldusok, kolostorba menekült szerzetesek,
És a kalmárok, az írnokok, és az összetört lantyukat könnyel gyászoló énekesek mind tőlem várják sorsuk fordulását. És nem számít már, hogy mozdulni, elindulni kell, mert lám, a főnix olyan madár, melynek azt a képességet adta Isten, hogy minden 500. esztendőben porrá égjen, de aztán hamvaiból még azon pillanatban újra föltámadjon. És ha csak egyszer akadna valaki, ki küldetésre rendeltetvén saját semmi testét féltené a pusztulástól, s a percnek jöttén magát meggyújtani gyáva, gyenge volna, akkor a mindenható örökkévaló életnek annak szakasztaná magvát. És csillagútra térni gyönyörű hívatás. Nagy fényességgel vágni szemébe a még utánunk születni készülőknek. Aki ezt teszi, nem volt az hiába. Aki ezt teszi, az nem hitelbe vette életét. Legyen úgy, mint régen volt. Legyen úgy, mint régen volt. Hogy ne legyen a magyarnak, hogy ne legyen a magyarnak, sem dolmányán, sem jó hírén, semmi. Legyen úgy, mint régen volt. Legyen úgy, mint régen volt. Hogy ne legyen a magyarnak, hogy ne legyen a magyarnak, sem dolmányán, sem jó hírén, semmi. Legyen úgy, mint régen volt. Legyen úgy, mint régen volt. Hogy ne ártson a magyarnak, hogy ne ártson a magyarnak, sem a Duna, sem a Tisza, sem az Oly. Legyen úgy, mint régen volt. Legyen úgy, mint régen volt. Adjon Isten a magyarnak, adjon Isten a magyarnak, két kezével boldog égből minden jó. Legyen úgy, mint régen